Hello, nagy hímtag, kihangosítalak. Épp itt vagyok Les Grossmannel, aki nagyon el akarja mesélni, miért törölte ki a seggét a szerződéset tívós bekezdésével. Jó napot kívánok, önnél lehet jelentkezni pornószínészkedésre? Igen, akkor jelentkeznék. Ki beszél? Kovács Béla vagyok. Ó, tényleg? Nem mond. Hadd mondjak valamit, szararc. Soha nem is hallottam az ügynökségetekről. De ha azt hiszed, hogy lenyúlhatod az ügyfelemet... De nincs ott a közelben, mert már egy hónapja készülök erre. Les Grossman vagyok, ki beszél? Kovács Béla vagyok. Faszfej. Figyelj, lépj egyet hátra, és szó szerint baszd arcom magad! Sóval fogod behinteni, kis foskecsög! Vérfürdőt rendezek, és vérgőzfürdőt is! Letette. Na köszönöm a figyelmet, találkozunk legközelebb. Sziasztok!